Az akadémia, ami már ismerős lehet a számotokra, illetve régebbi partnereink számára, ugye az Endless Akadémia az egy saját fejlesztésű akadémia, ahol saját cikkeket írunk folyamatosan. Na most ezt felvittük ugye a CRM-be is. Itt egy kibővített akadémiát látok, tehát a cikkek ki lettek bővítve, illetve több cikk elérhető. Nagyon sok hasznos anyagot találtok, már most is rajta, illetve ez is folyamatosan bővítve lesz. Itt az egyes cikkekre, hogyha rákattintunk, akkor több lehetőségünk is van, ugye meg tudjuk jelölni olvasottként, így akkor látjuk azt, hogy hogyan haladunk a tananyagokban. Hogyha nem szeretünk olvasni, akkor van egy felolvasási opció is, rákattintva elkezdi felolvasni a rendszer a teljes cikket, illetve minden cikk után van egy tudást ellenőrző kvíz, ami csak az adott cikkből néhány darab kérdést feltesz, így tudod ellenőrizni a tudásodat. Most nem olvasom végig, csak mutatom a rendszer működését, tehát ez valahogy így fog kinézni. Itt meg tudod nézni, hogy hát egész jó eredményt elértem egy random. Látod, hogy melyik válasz volt helyes, melyik válasz volt helytelen, tehát tudod a saját tudásodat tesztelni minden egyes cikkben. Ahogy látod, hogyha megjelölünk olvasottként valamit, akkor van egy állapotsávunk, így nyomon tudjuk követni azt, hogy nagyjából hány százaléknál, sőt pontosan hány százaléknál tartunk. Ha végigértünk a cikkeken, akkor van egy átfogó vizsga, ezt bármikor leteheted, így tudod teljes tudásanyagodat, és hát az anyagból a tudásodat ellenőrizni.